korábban nem voltam beteg, csak hát láttam, télen csak úgy az ember az volnád, akkor is el. Szeretettel köszöntök minden kedves megjelentet a mai napon tartandó véradó ünnepségünkre. Külön köszöntöm Dobos László, Karcagváros polgármester. Nagy Ágnes Jénikót, a Magyar Vörös Kereszt Jászmajkun-Szolnok megyei szervezetének követően. Dr. Kapusi Lajost, a Kártai Gábor Kórház orvosigazgatója. Pánti Ildikó képviselőasszonyt. Tőkés Ágnest, a Magyar Vörös Kereszt Jászmajkun-Szolnok megyei szervezetének területi elnökét. Köszöntöm a sajtóképviselőit. A mai kis ünnepségünkre vendégül hívtuk a rendszeres véradónk törzsgárdáját. Ők évek óta vérükkel biztosítják, mint egy alapanyaggal látják el a vérellátó szolgálatot. Társadalmunk legfőbb hálája önöket illeti. Elismerés és köszönet minden csak vérért. Bújdosó Ágnes, véradóknak. Tegnap még csupa napfény és derű. Ma vihar verte pusztaság. Tegnap ragyogó, lombos kikelet, ma villám sújtott, csonka ég. Tegnap boldog, élettől duzzadó, ma fénytelen szem, néma száj. Tegnap anyám volt, társam vagy fiam, ma köztünk lebeg a halál. Járok a kórház húst folyosóján, 10 lépés fel és 10 alá. Órákká nőnek a rémült percek, s nincs ki a hangom hallaná. Pedig mondom, és iszonytól dermedt lázas cserepes ajkam ég. Tegnap enyém volt, szeretett, játszott, megállj halál, nem még, nem még. Járok és mondom, sírva kiáltom, hát nincs segítség emberek. Kapuja nyílt a drága életnek, jaj, már cseppenként elpereg. 10 lépés fel, és 10 lépés vissza. Mint cellájában árva rab, járok és mondom, sírva kiáltom, hát nincs ki segítséget ad? Fehér köpenyes orvosok jönnek, műszer csendül, pulzus kihagy. Járok és mondom, sírva kiáltom, embertársam, életet adj. Kapuja nyílt a szív nedűjének, jaj, már cseppenként elpereg. Járok és mondom, sírva kiáltom, ember, hozd hát a véredet. Áradjon széjjel, lüktető folyóvá az érben duzzadó patak. Járok és mondom, bízva kiáltom, ki bért ad, életet ad. Napsugarat és termékeny erőt, szellőt, mely zúg a kerten át, fényt a búcsúzó megtört szemekbe, a bőr piros lóbársanyát. Adja a drága mozduló szájba a legszebb szót, anya, anya. Erőt kap lankadtizmunk karjában a gyógyuló édesapa. Nem marad árván a kalapát sem, s anyánk szel újra kenyeret. Ember, ki vért adsz, bőkezűen mérsz álmokat, hitet, életet. Álmokat, melyek valóra válnak, s hitet, hogy te vagy az erős, nem az űrben halált vadászó, gyilkot markoló eszelős. Nem a pusztító, öldöklő gyáva, te vagy a jövő embere. Ki terveket szősz, építesz bátran, s életet lehelsz bele. Járok a kórház szűk folyosóján, már csend van, tiszta nyugalom. De járok, s mondom, szívből kiáltom, kezetekben a hatalom. Vagytok a béke, szent katonái, halállal küzdő hadsereg. Áldás, dicséret, s hála néktek, hisz vért adtatok, s élet. Mai délután a lelkünk simogatásával kezdjük, amiben a Karcagi Általános Iskola és Nagy és Alapfokú Művészeti Iskola Erker Ferenc tagintézményének tanárai és diákjai segítkeznek. Első felépünk Bartók Béla, Cickom Cickom névfeldolgozás három hegedűre, előadják Cséti Gabriella, Kántor Boglárka és felkészítő tanáruk Lór Kerekes Ágnes. Thank you.
másodjára hallgassák meg kérem két népdalt, Kocsis szekér, kocsis szán. Szebb, nincs szebb lány a magyar lánynál. Előadják Nagy Emese Furuján, és Márki Réka énekel. Zongorán közreműködik Koppány Mária tanárnő. Szeretettel, mint Egykor régi című ír népdal, előadják Márki Réka, Nagy Emese és felkészítő tanáruk Klósz Csilla Furuján. Zongorán közreműködik Koppány Mária tanárnő. Nem utolsó sorban kérem, fogadjások szeretettel Sándor Jenő, Magyarok szép hazája című művét klarinéton Sebők Lajos adja elő. Felkészítő tanára Klósz Csilla. Zongorán közreműködik Koppány Mária tanárnő. Ápoltuk,
Felkérem és köszöntöm Nagyné László Erzsébet igazgatóasszonyt, köszöntse a véradóinkat. Tisztelt jelenlévő véradó. A tavalyi beszédem egy kicsit úgy gondolom hosszúra nyúlt, ezért most egy kicsit rövidebbre fogom, milyen szép műsor után szerintem igazándiból az ajándékozás és a jutalmazás és az elismerések átadását követően nem szeretném, hogyha a vacsora elhűlne. És ezért most úgy gondoltam, hogy egy kicsit rövidebbre fogom a köszöntőmet. Mindannyian tudjuk, a Magyar Véradó Mozgalom, a Magyar Vöröskereszt és az Országos Vérellátó Szolgálat közötti szoros kapcsolatnak köszönhetően évente megrendezzük ezt a rendezvényt, ezt a mai rendezvényt, aminek most már ugye ötödik alkalommal ad helyt ez a szálloda és étterem, igen, kedvező és úgy gondolom, hogy nagyon szép körülmények között. Megtisztelve a véradók munkáját, egész éves tevékenységét, és hát a tavalyi 56 fő kitüntetethez képest elmondhatjuk, hogy ma a mai napra 63 meghívott volt, ha jól tudom. Igen, 63-an, tehát több mint 12%-kal többen részesültek volna, vagy részesülnek, csak esetleg nem tudnak itt lenni a többszörös véradói kitüntetésben. Ezek a számok mind magukért beszélnek, de talán legjobban az az önzetlenség és az, amit önök nyújtanak egy-egy betegnek, vagy akár a hozzátartozói számára. Úgy gondolom, hogy ez a megbecsülendő és ez az áldozatkész önzetlen tevékenység az, aminek az elismerését ünnepeljük. Most már ugye évente, köszönhetően a Magyar Vöröskeresztnek. A Kátai Gábor Kórház nevében én úgy gondolom, hogy az elmúlt évben sikerült egy megfelelő kulturált körülmények között biztosítanunk azt a helyiséget, azt az előadó termet, ahol azért sokkal kulturáltabb körülmények között tudjuk évente, illetve hát gyakorlatilag három hetente bonyolítani a véradásokat, és azért nézek a plenában, mert nagyon nagy szerepük van abban, hogy ezek túl legyenek megszervezve, és nincs az a várakozási idő, ami korábban vagy más helyeken előfordult. Elég gyorsan mennek szerintem a véradások, hiszen minden egyes véradás alkalmával már térkörületre végzünk is, és maguk az Országos Vérellátó Szolgálat dolgozói, akik szintén önfeláldozóan jönnek és tevékenykednek és hozzák az eszközöket, amik szükségesek a véradáshoz, és természetesen a véradók a legszükségesebbek, hiszen ha önök nem lennének, akkor erre nem lenne lehetőség. Ezek olyan momentumok, hogy mind a személy és a tárgyi feltételek közös és együttes biztosításával, úgy gondolom, hogy az önök tisztelete és látszik a tevékenység a mi részünkről, tehát akár a Vöröskereszt, akár a Kátai Gábor Kórház részéről. Én ezen az ünnepségen szeretném átadni mindazon betegek, mindazon hozzátartozók köszönetét is, amit önöknek közvetlenül nem tudnak kifejezni, hiszen a beteg, amikor bejön a kórházba, úgy gondolja, hogy természetes, hogy vért kap. Ez természetes, hiszen van transzfúziológia, hiszen ő beteg, hiszen fekvőbeteg ellátásra kell, hogy részesítsük, legyen az intenzív terápiás osztály, legyen az belgyógyászati, bármilyen fekvőbeteg ellátás, vagy már rögtön a sürgősségi osztályon. Mégsem olyan természetes ez, nem lenne olyan természetes, nem lennének önök, akik vérüket adják, akik életet adnak. Engedjék meg, hogy ezt köszöntőt egy tavalyi évhez hasonló verssel zárjam, mert úgy gondolom, hogy ebben minden kifejezései. Forrós György, véradás. Istenként dönthetsz élet és halál felett. Egy sápadt beteg várja ítéletedet. Add kezed, s véredből oszd meg egy keveset. Pazar ajándékot nyújtasz át, egy életet.
gyenge betegek és súlyos sebesültek, hirtelen halálos veszélybe kerültek, szülőanyák, gyermekek, ifjak s öregek, vér kell, hogy a vésztől megmeneküljen. A vér nem a halál győzelmi itala. Ha tombol a csata, szól ágy, zord dala, a vér a testnek száguldó folyója, élet fenntartója, a világ mozgatója. Emberként dönthetsz, élet és halál felett. Egy ember sorsáról hozol ítéletet. Add kezed, s véredből oszd meg egy keveset, feltámasztott társad, és élni engeded. Komoly tetted drága, ékes teremtménye, élet, emberiség, testvériség, béke. Köszönöm, hogy meghallgattad. Kedves híradó, tisztelt polgármester úr, igazgató asszony, képviselő asszony, főorvos úr, elnök asszony és kedves munkatársaim. Minden év november 27-én ünnepeljük a véradókat Magyarországon. Ezen a napon sokszoros véradókat és a véradás támogatóit, segítőit köszöntöttük Budapesten, a központi véradó ünnepségen az idén is. Ebben az évben a Nemzeti Közszolgálati Egyetem a volt Ludovika kápolnája adott méltó helyszínt az eseménynek. Felemelő érzés volt a kápolna díszes üvegablakain látni országunk címerét, s fölötte a sokat mondó üzenetként ezt a feliratot. A haza szolgálatában. Naponta hány mentőautót hallunk szirénázni? Hányat látunk elsuhanni, félreszorítva mindent és mindenkit azért, hogy életeket mentsenek? A véradók azt mondják, és ezt önök nyilván jól tudják, hogy a véradás belülről jön, éreznie kell az embernek, hogy mennie kell. És hogy a késztetésük belülről fakad, íme néhány gondolat maguktól a véradóktól, hiszen mindenkinek megvan a saját története, hogy miért lett véradó. Minden véradás élmény, mert tudom, hogy embertársaimon segítek. Én függő vagyok, eddig 92-szer éreztem, hogy mennem kell. Véradóként amellett, hogy másokon segíthetek, mellette még saját egészségi állapotomról is képet kaphatok. A véradás a legdirektebb módja annak, hogy saját magamból tudjak adni egy kicsit. Nem feltétlenül azért, hogy nekem ebből bármi hasznom legyen, csak azért, mert jó érzés. Én ezért vagyok véradó. Úgy 2000 környékén volt az első véradásom, és akkor nagyon büszke voltam magamra, hogy valakin segíthettem ezzel a véradással. Azóta csak azt bánom, hogy miért nem előbb kezdtem ezt. Édesanyám életmentő műtétjéhez volt szükség vérre. Adtam életembe először ekkor vért. A sikeres műtét után ígéretet tettem neki, hogy nem csak én leszek rendszeres véradó, hanem középiskolai tanárként minden évben szervezek véradást. Kiskorom óta vártam, hogy másoknak segítsek, és most idén kétszer is adtam vért. Azért leszek rendszeres véradó, mert ezzel is szeretném támogatni azokat, akik most kórházban fekszenek, vagy éppen műtéthez kell az én vérem. És nem csak rólam szól ez, hanem mindenkiről. Mindig jobb adni, mint kapni. Ez az én mottóm. Adjunk vért tehát, hogy minél több embernek segíthessünk. Ezeket az idézeteket a véradás.hu oldalon gyűjtöttem meg önöknek ebből az alkalomból, hogy a Véradók napja alkalmából bárki megoszthatta a saját történetét, és biztatom én is önöket, hogy még mindig él ez az oldal, és még mindig fel lehet tenni saját történetet, hogy önök miért lettek véradók. Anonim is lehet, tehát nem muszáj a nevüket közölni. Az önkéntességnek ez a legnemesebb formája, hiszen ezt önök is tudják, hiszen még egyszer igazából a hívószóra mennek, hiszen Jorgató asszony is mondta, hogy a Vöröskereszt rendszeresen megszólítja önöket, de én azt gondolom, hogy van olyan életélmény is, hogy nem kell, hogy szóljanak, hanem egyszerűen érzi, hogy segíteni kell, vagy egy irányított véradásra valakinek a műtétre önként jelentkeznek. Örömmel tölt el, hogy az idén eddig 352 ezzel jelentkeztek a Vöröskereszt által szervezett véradáson országosan, az új véradók száma pedig az idén megközelítette a 48 000 főt. Kedves véradók!
Köszönjük, hogy hívószavunkra, vagy belső késztetésre évről évre hűségesen eljönnek a véradásokra, és hogy még sokáig tehessék, ehhez nagyon jó egészséget kívánok. A közelgő ünnepek alkalmából kérem, hallgassák meg záró gondolataimat, melyeket Márai Sándortól kölcsönöztem ez alkalomra. A címe: ajándék. És mégis, ma is, így is, örökké mennyit ad az élet? Csendesen adja, két kézzel a reggel és a délutánt, az alponyt és a csillagokat, a fák illatát, a folyó zöld hullámát, egy emberi szempár vízfényét, a magányt és a lármát. Mennyit ad, milyen gazdag vagyok, milyen megajándékozott, micsoda bőség minden napszakban, minden pillanatban. Ajándék ez, csodálatos ajándék, földig hajlok, úgy köszönöm meg. Köszönöm szépen. Felkérem Dobos László polgármester urat, köszöntse a megjelenteket. Köszönöm szépen a lehetőséget, tisztelt képviselőasszony, főigazgatóasszony, elnökasszony, tisztelt hölgyeim és uraim. Köszönöm a meghívást, köszönöm, hogy itt lehetek önökkel. A mai, úgy érzem, hogy ilyen évértékelő, záró rendezvényen. Mielőtt idejöttem, elővettem újra a meghívót. Ez a második programom még már ma, és még van ezen kívül is, de egyébként is szeretem elolvasgatni azokat a meghívókat, amiket köszönöm, bizonyára önök is megkapták ezt, nem tudom, elolvasták-e azt az idézetet, ami az első oldalon van. Hát a szemüveg nélkül nehezen megy, de megpróbálom azt mondani. Úgy érezzük, hogy amit teszünk, csak egy csepp a tengerben, annélkül a csepp nélkül azonban sekélyebb volna a tenger. Nem tudom, hogy tudják-e, hogy kitől van ez az idézet, nyilván akik beleírták meghívóba, tudják. Elárulom, Kalkuttai Teréz anya mondta ezeket a szavakat. Sok helyen felhasználják ezt az idézetet. Ha valahol a lényegre tapint, akkor a víradók ünneplésén mindenképpen igen. Tisztelt jelenlévő hölgyeim és uraim, gondolom, hogy mindenkinek van valami félelme ettől, attól, írtózik valamitől, ki a mélységtől, ki a magasságtól, ki a póktól, ki a hüllőktől, de valóban őszintén én a vérvételtől pokolian félek és pokolian izgulok, hogyha ilyenre kerül sor. Úgyhogy ha valaki, akkor én aztán óriási dolognak tartom és értékelem azt, amit önök tesznek. És tudom, hogy szükség van rá, hiszen a vér, ahogy itt már többször elhangzott, a vér az élet. Olyannyira, hogy különböző kifejezéseinkben is, a magyar nyelven is megjelenik ez. Számtalanszor életünket és vérünket adjuk, vérré vált bennünk, vértestvérek vagyunk, és még lehet sorolni. Igen, vér nélkül nem lehetne élni. Bármilyen magas szinten van már az egészségügy, a gyógyító tudomány, a gyógyszerészet, a vért pótolni nem lehet. Erre nincs más készítmény. Erre szükség van. És nagyon jól tudjuk, hogy vannak olyan komoly műtétek, beavatkozások, amikor irodatlan mennyiségű vérre van szükség, és ha az nincs meg, akkor tragédia a vége. A vér számtalan dolog miatt szükséges. Immunrendszert erősíti, véralvadás gátló van benne, tehát az elvérzést megszünteti, szállítja az oxigént, és lehetne még sorolni. Szükség van rá. Én mindig csodálom azokat az embereket, akik valamilyen adományt tesznek, akkor is, ha a pénzadomány, vagy felajánlanak valamit, de hogyha a testük egy részét ajánlják föl, az egy különösen megnyerő dolog, és büszke vagyok önökre, és örülök, hogy ilyen sokan vannak. Gondolom, nem lehet tudni, alig hiszem, hogy van kimutatás, hogy hány ember élete
rossz magyarsággal mentődött meg az önök állásos tevékenysége által, de biztos nagyon sok már. Köszönjük ezt. Embertársaim nevében köszönöm meg, és annak meg főképpen örülök, hogy a korosztály teljesen vegyes. Vannak idősebbek, fiatalabbak. Tehát ez nem csak egy generációnak a jellemvonása, hanem mindig van utánpótlás. Szükség is van erre. Tisztelt jelenlévők, én mindannyian mondok önöknek köszönetet, emelem meg a kalapomat. Köszönöm, hogy itt lehetek, hogy részt vehetek ezen a rendezvényen. Kicsit izgultam, hogy nehogy eláljuljak véletlenül, de aztán mondták, hogy miért nem kell adni. Viccet félretéve az örök állapotos ténykedése nagyon-nagyon fontos, és ehhez, hogy működjön, természetesen különböző szervezetekre is szükség van, és minden olyan szervezet, intézmény, amelyik ezt koordinálja, irányítja, azoknak a munkatársainak is köszönettel tartozok. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Rövidesen úgy látom, hogy díjak átadása, elismerések átadása következik. Ezt megelőzően azért engedjék meg még, hogy mindenkinek áldott karácsonyt, boldog új esztendőt és nagyon jó egészséget kívánok. Elérkezett az idő, hogy hálánkat fejezzük ki mindazoknak, akik a mai napon jubiláló véradóként elfogadták a meghívásunkat. Felkérem Dobos László polgármester urat és Nagyné László Erzsébet igazgatóasszonyt, hogy adják át az okleveleket és az ajándékokat. Tízszeres véradóként elsőként veheti át megbecsülésünk jelül az ajándékot Antalóczi János György. Csermák Józsefné, szintén tiszteles véradó. Dr. Karádi László, Saliga Lőrinc, Vad Sándorné, szintén tiszteles véradó. Bodnár István, Kovács Mária, Pekár László, Túrmezei Ibolya, szintén tízszeres véradó. Tóth Botond, szintén tízszeres véradó. Valga János, Orosz Péter, most köszöntjük a 20-szoros véradóinkat. Csenda Jánosné, Pedevics László, Hamar Károly, Nagy László István. Szabó József, szintén Barda Szabolcs, Vík Imre, 25-szörös véradónk Házi Lajos, Hérmán Sándor, Mészáros István. Puskás József, szintén 25-szörös.
Köszöntsük 30-szoros véradóinkat! Hegedűs János, Kocsis Sándor Ádám, Kovács István. Tóth Gábor, 30-szoros. Varjú Sándor, 30-szoros. Szajkó István, 30-szoros. Mátyus Imre, 30-szoros. Köszöntsünk 40-szeres véradóinkat! Diós István! Dobrai Ferenc, 40-szeres. Mészáros Mihály, 40-szeres véradónk. Kocsis András. Szabó Zsolt, 40-szeres véradó. Balga Zoltán, Kovács László, 50-szeres véradóink következnek. Ágoston Imre, Házi Zoltán, 50-szeres véradó. Kustár Péter, 50-szeres. Antal Lajos, 60-szoros véradónk, Jámbrik Zsolt. Köszönöm szépen. Én azt hiszem, hogy már 100-nál tartasz, de elkezdődik. Megoldjuk. Nagy Sándor, Pintér István. 70-szeres véradóink, Csanádi István. Herceg László, Horváth József, szintén 70-szeres véradó. Pap Imre, Gyarmati Zoltán, 75-szörös véradó. Köszönöm.
és meg is köszönöm. Szintén 75-szörös viradónk, Nagy Mária. Székely István, szintén 75-szörös viradónk. Nyolcszoros véradóink következnek. Domján Ferenc, Ötvös Imre. Százszoros véradóink következnek. Barát Péter, Fazekas Lőrinc. Száztízszeres véradónk, Sie Sándor. Szörös véradónk, Kis Sándor. Még egyszer köszönöm a munkatársaim és magam nevében, hogy megtiszteltek minket jelenlétükkel, és remélem még találkozunk a következő véradáson. Mivel már a lelkünket ápoltuk, itt az ideje, hogy a testünknek is megadjuk, ami jár. Jó étvágyat és kellemes estét kívánok! Köszönjük Hubainé Tóth Krisztián, a szállodaigazgató asszonynak, hogy rendezvényünk méltó megünnepléséhez biztosította a helyszínt. Még egyszer kívánok minden jót, elsősorban jó egészséget önöknek, további ilyen kemény jellemet, és kellemes ünnepeket, és engedjék meg, hogy eltávozzam, mert valóban van még egyéb más programok. Mindenkinek jó étvágyat kívánok! Engemet ért az a megtisztető kitüntetés, elismerés, hogy az országos véradó ünnepségen 27-én én képviselhettem Karthagot, a Jászlóskun-Szolnok megyét, és úgy érzem, hogy nem lennék őszinte magamhoz, ha nem mutatnám be a kollektívába elért sikeres véradásomat, mert nem utolsó sorban a Kunembernek a büszkeségét, hogy ilyen messzire eljuthatott. Nem csak oklevelet kaptam, ez bizonyítja, hogy egy névre szóló, gravírozott tollal is megajándékoztak. Úgy érzem, hogy ezt is élő bemutatni ennek a közösségnek, mert azt hiszem, hogy nap mint nap, illetve hetenként mindenkivel, ha nem is találkozok, de engemet is ismernek, úgyhogy így az igazságos, ez diktálja a lelkiismeretem. Köszönöm, véradó társaim! Köszönöm.
Kis Sándornak két jubileum is volt a mai alkalommal, hiszen 115-szeres véradásért kapott elismerést, és kapott egy országos díjat is, mind a kettőt szeretnék először is gratulálni. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt lehetek, meg engem tért az a megtiszteltetés, hogy én képviselhetem a karcagi véradókat, nem utolsó sorban a megyénket, a Jászmeszkun-Szolnok megyét, mert én kaptam meg a lehetőséget, hogy átvegyem az elismerést. Mikor is volt ez az első véradás? Hány évtizeddel ezelőtt? Hát nehéz így visszaemlékezni. Inkább azt, hogy fiatal gyerekként, 18 éves korom, 1970. január, nem tudom pontosan, hogy januárjában volt, ha jól emlékszek. A munkahelyváltáshoz kellett az első alkalmassági vizsgán azon részt venni. Most félve a sorbanállástól, megmondom őszintén, gyerekként várakozni a kórházba, hogy jaj, minél hamarabb megszabaduljak. És többiek mondták, hogy van lehetőség, ha vért azt, hamarabb megszabadulsz a várakozástól, mindent elintéznek, hidd el. Kicsikét őszintén bevallva féltem a véradástól, hú, milyen sokat vehetnek ki, de nem is volt az olyan sok, inkább az izgalom elnyomta a félelmet, és eldöntöttem, hú, na egy jó darabig biztos nem jövök vért adni, mert örültem a munkahelynek, hogy fölvettek, és a munkahely, ahol mentem, egy nagyon jó kollektíva fogadott, akik megismertettek, bevezettek a rendszeres véradásba. Brigádmozgalomként vettem részt a véradásokba, először fél évenként, utána egymást buzdítva, meg hát őszintén mondva, még egy kicsit büszke is voltam fiatal gyerekként, hogy az öregek magukkal vihettek, és ez jól erősült érzéssel gondolok vissza rá, hogy tényleg gyerekként milyen jó is az, amikor az öregek hóna alá nyúlnak a fiataloknak, és tényleg gyere, lelket öntenek benne, olykor a többiek társak meg, ó, milyen bátor ez a kisanyi vért adott. És hát akkor ezek szerint ez így ki is tartott évtizedekig. Nem tudom, hogy életkorban adhat-e még vért? Igen, még hál' Istennek adhatok vért. Hát az az igazság, hogy ha jól tudom, 66 éves koréig, hát 63-at töltöttem, bízok benne, hogy az egészségem, itt minden véradót büszkén kell felnézni, én magam is, hogy az egészségem megengedi, hogy adhatok vért, és ez jó esőt érzéssel tölt el. A családom körébe is mindig mondják, hogy jó pirosposgás ember lévén, megöregedve többszörös nagypapaként, büszkén mondom, hogy remélem, hogy megérem, hogy az én unokáim is adnak vért, ha már az egyik unokám az 17 éves nagy, úgyhogy bízok benne, hogy ő is véradó lesz, gyerekeim is véradók, nagyfiam a honvédségnél, illetve lányom is adott itt Magyarországon is vért, ő is 9-szer, de ő már nem Magyarországon él. Hát akkor én jó egészséget kívánok önnek még sokáig. Nagyon szépen köszönöm a lehetőséget, hogy elmondhattam, megoszthattam. Egy szerény ember, szerény véradó érzéseit, véleményét. Százszoros véradásért vett a elismerés Fazekas Lőrinc. Nem volt egyszerű rávenni a riportra, hiszen fontosabbnak tartja a véradást. Mikor volt az első véradása? Hát nem is tudom pontosan megmondani, de körülbelül 70-es években, 70 környékén, 70 augusztus táján. És akkor a honvédségnél, vagy valakinek a rábeszélésére? Nem. Akkor még, ugye, mint fiatal ember, 18-at, ahogy betöltöttem, akkor kezdtem el. Mert addig előtte nem lehetett. És akkor még utána, hát majd
23 éves koromban voltam katona, úgyhogy maszek úgy mentem el. Úgy kezdtem. És milyen érzés volt, tehát amikor először vért adott, akkor utána milyen érzéssel jött ki? Hát, már az nagyon régen volt, már nehéz lenne elmondani, de hát én úgy vagyok vele, nem félek a tűtől, meg egyszerű a dolog. Semmi olyan érzés nincsen, hogy hát zsibbasztó, vagy ez az, és hát utána is jól érzem magam. Legalábbis eddig még mindig úgy éreztem. És akkor ezek szerint, hogy 100-szor volt már, ez fontosnak tartja minden alkalommal. Nem tudom, milyen vércsoportja van. Tehát volt olyan, hogy behívták soron kívül esetleg? Hát sajnos az enyém az egyik legrosszabb vércsoport. AB csoport vagyok pozitív, és hát olyan sürgőség alkalmakra nem hívogattak. Én magam szántából mentem évente 3-szor, 4-szer, mikor, hogy alakult, de sajnos voltak kihagyások is. De hát akkor még mindig fontosnak tartja. Én azt kívánom akkor, hogy még sokáig lehessen véradó, hiszen akkor az azt jelenti, hogy egészséges. Hát sajnálom, de ebben a 100-as véradással az idén befejeztem. Nekem ez volt a kitűzött cél, hogy 100-szoros legyek. Bekövetkezett, meg aztán már amúgy is közeleg a korhatár, hogy amúgy se adhatnák már tovább másfél éve itt csak. Hát akkor ehhez a 100-szoroshoz is én gratulálok Önnek, és jó egészséget kívánok. Köszönöm szépen. Nagy Ágnes Ildikóval beszélgettünk, hiszen a megyei szervezet nevében Ön köszöntötte a karcagi véradókat. Gondolom, hogy szívesen jön Karcagra, hiszen nem első alkalommal találkozunk már itt. Igyekszem, hiszen ebben a hónapban, meg majd december első felében egymást érik a véradó ünnepségek, és a területekre, hogyha éppen nem úgy szervezik a kollégáim, hogy egy időben van, akkor azért én mindenhova szívesen elmegyek. Ez a mai alkalom azért is volt most különleges, hiszen a Kis Sándor, aki már itt az előbb megszólalt, ő a központi ünnepségen vehette át azt a kitüntetést, amit a maga a miniszter úr Balogh Zoltán írt alá, és ez, ahogy ő mondta is, hogy a KUN emberek számára ő egy hatalmas megtiszteltetés, hogy ő képviselhette a megyét. Úgyhogy nagyon szép, magasztos pillanatok ezek. Polgármester úr elmondta itt a köszöntőjében, hogy látja, hogy több korosztály van, tehát én úgy látom, hogy Karcagon nincs gond az utánpótlással. Én is úgy látom, hogy a KUN emberek úgy vannak szocializálva, hogy segítsenek. Tehát nagyon-nagyon ritka az az eset, amikor nem jelennek meg a véradáson a megszólított véradók, de hogy a beszédemben is, a köszöntőmben is említettem, nyilván vannak olyan életesemények, amikor nem a Vöröskereszt hívószavára várnak az emberek, hanem ő maguk esetleg valaki hozzátartozónak, vagy valaki olyan még, aki ismeretlen is, hogyha látják a felhívást, hogy vér kell, vagy valami olyan tragikus esemény történik, akkor biztos vagyok benne, amikor tud, és ő egészséges, vagy megengedi az, hogy hányszor adott abban az évben már vért, akkor biztos vagyok benne, hogy elmennek vért adni. Itt a advent közepében vagyunk lassan. Nem tudom, hogy a Vöröskeresztnek lesznek-e olyan jótékony akciója, mint tavaly évben? Hogyne. Vöröskeresztnek van egy olyan szlogánja, ami állandó már több éve, hogy másoknak is szép legyen a karácsony. Ezt az egyik nagy áruházlánccal közösen végzünk gyűjtést. Szerencsére Karcagon is van ilyen nagy áruház. Azon kívül most a Nemzet Kenyere akcióban Karcag is, meg minden területünk 2 tonna lisztet kapott, melyet a polgármesteri hivatal, a családsegítő és egyéb más szociális intézmények segítségével osztunk szét most így karácsony előtt a rászorulóknak. Tehát úgy gondolom, hogy abból azért több kenyeret vagy kalácsot is meg lehet sütni. Ez egy olyan nemes gesztus volt, végülis a Vöröskereszt 15 tonna kenyérnek vagy kalásnak való lisztet kapott, és túlkevén volt a központi átadó ünnepség, ahol maga a miniszter úr, Fazekas miniszter úr is ott volt az átadó ünnepségen, úgyhogy mi részesei lehetünk ennek a dolognak. Ez az egyik, és ezen kívül még Mikulás gyár
nevű rendezvényünk is van, ami közel két héten keresztül a Szolnoki plázában gyűjtünk azoknak a családoknak, akiknek maguknak nem lenne esetleg elég lehetőségük arra, hogy szépen megünnepeljék a karácsonyt. Hát akkor én ehhez kitartást kívánunk önöknek, és nagyon sok olyan segítőt, aki önzetlenül nem csak vért adni segít, hanem ezeket az akciókat megszervezni, lebonyolítani, és esetleg eljuttatni a rászorulókhoz. Nagyon szépen köszönöm, és én is azt gondolom, hogy mindenki számára áldott békés ünnepeket kívánok, és lehetőleg minél kevesebb olyan eseményt, hogy a véradókat kelljen megszólítani. Úgyhogy köszönöm szépen a lehetőséget. Családi István kollégánkat faggatjuk egy kicsit, aki nagyon nehezen állt kötélnek, de először is szeretnénk gratulálni a 70-szeres véradásodhoz. Köszönöm szépen. Emlékszel még az elsőre, hogy mikor volt? Húha, ezt nehéz lenne így mostan megmondani, még a honvédségnél Kecskeméten volt az első véradás. És hát az elsőt akkor követte a sokadik, és most eljutottál a 70-enig. Miért nem hagytad abba? Tehát miért tartottad fontosnak, hogy a honvédség után is folytasd? Hát egyrészt, hogy tehát, mivel hogy így lehet tudni, hogy, tehát, hogy egészséges az ember, mert azért csak nézik a vért, meg végül is nekem régebben, hogy mondjam, tehát fájt a fejem is elég sűrűn, mióta véradáson azóta, tehát nem nagyon mondhatnám, hogy... Tehát akkor mondhatjuk azt, hogy egy picit ez jót is tett a te egészségednek és a lelkednek. Nem tudom, milyen a vércsoportod, hogy volt-e már, amikor behívtak soron kívül véradásra esetleg? Tehát úgy még, hogy tehát irányított véradáson még nem volt. Tehát... Még nagyon fiatal vagy, itt mondták az előbb többen, hogy akkor még szerintem nem soká találkozunk majd a 80-90, és hát én azt kívánom, hogy te is érd meg a 100-at, a 115-öt is. Köszönöm szépen, még a 75 hamarabb jön. De hát arra értettem, hogy ugyanilyen kitartást kívánok neked a következő évtizedekre is. Köszönöm szépen, reméljük, hogy így lesz. Nagyi László Erzsébet a kórház főigazgatója is megköszönte a véradóknak azt, hogy segítették a kórháznak, hiszen sok-sok műtét megvalósulhatott így. Ön is véradó? Igen, jó magam is véradó vagyok. Én nem csak támogatom a véradó mozgalmat és a Magyar Vöröskeresztet, mint a véradás szervezőjét, hanem jó magam is szeretek részt venni, és szeretek önkéntesen vért adni és segíteni embereken, hiszen én se tudhatom, vagy a családom esetleg, hogy mikor lesz erre szükségünk. Itt most nagyon sokan, ahogy mondta, 12%-kal több elismerést adtak át, mint tavaly, tehát ez is azt jelzi, hogy a karcagi véradók nagyon aktívak. Igen, bár éppen beszélgettük igazgatóasszonnyal, hogy a megyében, illetve a megyék közötti úgymond versenyben Jászlay-Kunszolnok megye azért még a hátulról a harmadik helyen van, tehát én mindenkit arra buzdítok, és főleg a fiatalokat, hogy próbálják ki, és próbálják meg, mert ez nem csak azoknak a számára tesznek jót vele, akik a vért kapják a későbbiekben, hanem a saját szervezetük, a saját egészségük számára is fontos. Egy-egy szívinfarktus előzhet meg, vagy vér- és érrendszeri betegség megelőzését is szolgálja. Én magamon tapasztalom azt, hogyha nem is éppen a véradás napján, de rá 2-3 nap múlva sokkal frissebbnek, egészségesebbnek érzem magam, több erőm van, és ez annak köszönhető, hogy akkor elkezd termelődni újra a vér, a friss vér, és sokkal gyorsabban, hatékonyabban, pörgőbben tudok dolgozni. Azt gondolom, hogy fontos, hogy jó példával jár ön is elől. Én azt kívánom, hogy sok-sok véradó halva az ön és a többiek gondolatait úgy gondolja, hogy 2016-ban ő is első véradó lesz. Én nagyon remélem, hogy így lesz, és úgy gondolom, hogy mindannyiunk, illetve minden véradónak a feladata is ez, hogy indítson el ezen a pályán minél több fiatal véradót, vagy leendő véradót. Köszönjük szépen! Én köszönöm a riportot.